Sziasztok! Ez egy újabb videó. Most már ordibálok, mert egy csomó videómban nem hallatszik semmi, és most megmutatom nektek, hogy hogyan töltsétek le a Need for Speed Most Wanted. Tehát először is bementek a Chrome-ba. Hablagy. Bocsa, hallatszik a tévé. És ugye beírjátok ezt a keresőbe, hogy Aptoide. Rányomtok arra, hogy install Aptoide, így erre. És azt, hogy install now, de előbb a security-nál be kell kapcsoljátok az ismeretlen forrásokat. Ugye telepítés most. Hát csak fordítsam így. Igen. És hogyha ez megvan, akkor csak rájáztok simán, hogy Aptoide, ha letöltöttétek. És ugye beírjátok, hogy Need for Speed. És itt van Need for Speed Most Wanted. Itt van a Shift, határok nélkül, meg amik még vannak. Nem tudom most melyik a több, ez eldönti a megabyte. Hát ugye mind a kettő trusted. Nem hiszem, hogy ez az. De szerintem ez. Nem. Akkor megtöltsük le a Need for Speed Shift-et. Nézzük ez van. Igen, megnyomjátok azt, hogy install. Mondom install. Na azért. Install és do you wish installni NFS Shift? Ok. Mégse. És akkor ugye ezt a tiknetet letölti. Lehet vágni. Nem. Na. És ugye amikor letöltöttem, akkor nekem például van, hogy mondják, letöltitek, megnyomjátok, hogy tovább telepítés, megnyitás, és ugye ott is van a játék, én még ugye nem játszottam vele, csak a PlayStation-on, hát még PlayStation is alig, de nem tudom milyen a játék. Inkább GTA 5-özök PlayStation-on. Ugye, ha ezt letölti nektek, ha letölti, akkor itt, ha bejöttök, megkeresitek az M betűt, és itten lesz. Na, még letölti, addig pixelgánozunk. Úgyis arról még soha nem volt videóm. De lesz. Reset. Ez van a game. Hallod? Remélem, hogy hallatsuk, gyágáim. Na.
Lola, think. Bameg. Az lag. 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 Lag! Igen, ok. Na, és ugye még látjátok nekem itt ezt a kis gecit itt tölti. Arra is, aztán arra is. És ugye megvan az optoide, itt bemehettek, és hittem bármilyen pénzes játékot. Ugye már mosok. Például mutatok nektek egy példát. Ugye a Farming Simulator 16 az pénzben van, igaz? FS 16. Beírjátok, és ezt le tudjátok tölteni ingyen. Megy is, tehát akinek meg szar a telefonja, az ne magára vesse. Na. Majd GTA Vice City-zni fogunk keyboarddal. Hát wifi az semmi baj, csak na. Gyorsítsuk fel addig a tabocskámat. Basódja meg. Anyukád a picsa. Na, nem szkánnem valamikor. És ugye már közeledik a letöltés felé, nem muszáj megvárjátok, játszatok is közben. Mint hogy ugye nekem láttátok be is laggolt az egész. És ugye megvan. Remélem. Ugye le van töltve. Várjatok, nekem egy kicsit ilyen. Ugye nektek ez biztos nem fog bejönni, ha vannak ilyen antivírusok, akkor ez be fog jönni. Csomagtelepítővel, és ugye tovább telepítés. Megnyitás. És ugye ennyi is, elindult a játék. Jó. Lehet, hogy nektek is ezt fogja beadni. Tényleg. Speed sheet. Nincsen need for speed sheet. De a fog. Ezt a sheet. De hát. Akkor majd találkozunk. Sziasztok! Bajél! Sziasztok! Ja, ott találtam. Ja! Hát akkor ennek befutcsoltak. Sziasztok!